Sziasztok! Itt is lennék egy újabb Total War Warhammer 2 online csatával, és ebben az online csatában a birodalmiakkal fogok játszani a High Elfek ellen. Méghozzá Clark Kent ellen. Oké, az ellenségnek amúgy nagyon kevés egysége van. De egész jók az egységek. Csak annyi az egész, hogy nagyon kevesen vannak. És ugye maga Tyrion vezeti a High Elfeket. Az én seregemet pedig ugye Call Friends, Holding the Warhammer. Oké, szóval seregem felépítés, ugye van két csapat, vagy két-két csapat... Két-két csapat Empire Knight, és jobb és bal szárnyon van egy-egy Empire, vagy birodalmi kapitány. Amúgy érdekes ez a csatatér. Van egy csomó hulla a csatatéren. Méghozzá, ha jól látom, birodalmi pajzsok vannak, szóval ezek birodalmi katonák. Aj, azt jól látom, méghozzá orkok ellen harcoltak. Na jó, mindegy. Szóval ugye van négy csapat birodalmi lovag, két birodalmi kapitány, maga Call Friends, azon kívül van 1-2-3-4 csapat kézi ágyús, és jó néhány lándzsás, ugye pajzsal. 1-2-3-4-5 csapat lándzsás pajzsal, és két Hellstorm Rocket Battery. Az ellenségnek pedig van egy nemes, méghozzá nagy sassal, igen. Azon kívül van egy Lore Master of Hoyet. Nehéz megmondani, hogy milyen varázslatai lehetnek. Van néhány White Lions of Trace, és ha jól láttam, van egy csapat Regiment of Renown, ugye? The Puremain Company White Lions of Trace, és van egy csapat Phoenix Guard. Azon kívül van még egy csapat Sisters of Avalorn. Itt van ugye Tyrion, mondjuk csak gyalogos. És ugye van két csapat Shadow Warriors, méghozzá pont a hátamba. Amit ugye csatában nem láttam, mert ugye ezek tudnak rejtőzködni. De ugye, hogyha így visszanézem a csatát, akkor ugye én látom azt, hogy ott van két egység. És ugye a Hellstorm Rocket Battery-val elkezdtem lőni a White Lions of Trace-t, mert hát miért ne? Csak annyi az egész ugye, hogy a Hellstorm az nagyon gyenge a célzó képessége a Hellstorm Rocket Battery-nak. És az ellenség pedig egyből... És elkezdte felfedezni magát, és a birodalmi lovagokkal egyből le is tudom támadni a Shadow Warriors-t. Nagy veszteséget nem okoznak amúgy. A legjobban amúgy az online csatákban azt szeretem, hogy tudom azt, hogy nem AI ellen játszom, hanem játékos ellen. Ezért az egységeknek ugye nincs bónusza az ellenséges csapatoknak. Így az Empire Knight ugye a birodalmi lovag le tudja győzni a Shadow Warriors-t. Az ellenségem elveszít két IAS egységet, nagyjából úgy, hogy mindössze egy lövést adtak le. És nagy veszteséget nem okoznak a birodalmi lovagoknak. Oké, itt ugye van a nemes, aki előre tör, hogy megölje a tüzérséget, de hát nekem van négy handgunners, ami egyből lelövi a nemest. A tüzérséggel pedig elkezdtem lőni a Sisters of Avalorn, mert ugye ez egy nagyon erős íjász egység. Kár ezért a szőke nőkért, de hát ez van. És ahogy elnézem, az ellenséges nemes megfutott. És ugye a két csapat íjász is elmenekült, és mindössze... 3-4 birodalmi lovagot tudtak megölni. Oké, az szép varázslat volt. Tyriontól. Oké, hát szerintem Tyrion simán legyőz egy birodalmi kapitányt. Ő lerepült a feje. Próbálom bekeríteni az ellenséget, csak ugye van itt ez a csapat Phoenix Guard, ami hát nagyon erős. És ugye a lovassággal pedig nem tudnám őket legyőzni.
De ugye a Hellstorm az egyfolytában lövi az ellenséget. A White Lions of Trace amúgy egy nagyon erős egység, csak a kézi ágyús az még jobb. Itt ugye van egy egység, a White Lions of Trace és a Lore Master, ők pedig már menekülnek. Annyi az egész, ugye ez a terep nem olyan jó a tüzérségnek, mert dombos, ezért nem mindig tudnak lőni az egységeim. Na ja, ugye közelharcban Tyriont nagyon nehéz lenne megölni, de a kézi ágyúsok simán elintézik. És sajnos nagyjából a csata ennyi volt. ja. Ugye nagyon látszott az, hogy túlságosan kevesen voltak. Szóval volt 5, 10, 11, 11 egysége volt ugye az ellenségnek, nekem pedig 5, 10, 15, 18. Szóval 7 egységgel volt több nekem, mint az ellenségnek, és ez ugye nagyon nagy előnyt biztosított. Főleg az, hogy volt ugye a két Shadow Warriors egység, amit ugye le tudtam győzni mindössze, úgyhogy 4 veszteséget okoztak. Mindössze 4-et. Az semmi. Ugyanúgy a Sisters of Avalorn ugye 3 katonánkat ölte meg. Szóval a 3 íjász egységet, ami az ellenségnek volt, nagyon kevés veszteséggel sikerült elintézni. A Lord Master of Hoyet, a Nemes szintén nagyon gyorsan... Nagyon gyorsan sikerült őket elintézni, ugye a Nemest sikerült kilőni a kézi ágyúsokkal, a Lore Mastert pedig elintézte ugye Call Friends. Tyriont azt, ugye őt nem sikerült teljesen megtörni, de mert ugye ő feladta a harcot, mivel feladta a serege a harcot, de a kézi ágyúsok szerintem Tyriont könnyedén kilőtték volna, és ugye az ellenséges gyalogság pedig 1v1-ben ugye legyőzték volna az élándzsásaimat, de hát a tüzérséggel és a kézi ágyúsokkal könnyedén ki tudtam volna lőni ugye a White Lions of Trace egységeket, és ugyanúgy a Phoenix Guardot is. Egyszerűen túlságosan kevesen voltak, és mi pedig nagyon sokan, ahhoz, hogy ugye ez a tündesereg le tudjon győzni. Mert ugye mégiscsak 11 egység harcolt 18 ellen, az pedig túlságosan nagy előny nekem. Na jó, akkor kb. Ennyi lett volna. Tudom, nagyon rövid volt ez a csata, de hát ez van. Általában a Warhammer csaták legtöbbször nagyon rövidek. Sokszor rövidebbek, mint a Rome 2-s csaták. Na jó, akkor köszönöm a megtekintést. ja, kicsit be vagyok rekedve, elnézést. Szóval köszönöm a megtekintést, hamarosan jelentkezem egy újabb online csatával. Sziasztok!